szennyezték a földet és a vizet. Úgy döntött, miután egy kopár kietlen tanyát vásárolt meg, hogy kis oázist létesít rajta, ahol a természet és az ember között harmónia uralkodik. Horgásztáborokat rendez, családokat hív meg, jótékonyság és más rendezvényeknek adja ki, és kizárólag önköltségi áron. Lassan vége az egyhetes horgásztábornak a Martonos melletti Tandari tanyán. A környező településekről itt táborozó iskolás fiúk jóleső fáradtsággal csomagolják össze horgászfelszerelésüket. Sokáig álmodják majd itteni élményeiket. Hogy egyszer egy nagy halat fogjak. Valamikor. Sokukat szüleik is meglátogatták, hogy együtt horgászanak gyerekeikkel. Hogyha így nagy a hal, akkor például ott van apukám, akkor hogyha én nem bírom kihúzni, akkor majd ő segít, és én fogom a merítőszákot, és én kiveszem a halat. És aztán meg megmérjük, hogy hány kiló, hány deka, és akkor aztán meg vissza kiakasztjuk a halból a horgot, és aztán meg visszaengedjük a tóba. Az álmok itt meg is valósulhatnak. Ezek a kamaszfiúk azt mondják, nincs nagyobb élmény, mint amikor a zsákmánya a horogra akad. Nem lehet elmesélni. Csak kipróbálja, akkor megtudja. Amikor húzom közé félek, már sokszor leszokott akadni a horg, és akkor izgulok is, és akkor hát azért elég rossz, de amikor már szákban van, akkor már megkönnyebbülök én is. A szülők együtt örülnek a gyerekeikkel. Független attól, hogy mobiltelefont hoztak, azt vettem észre, hogy már második naptól már egyáltalán nem is használták. Tehát ez egy óriási plusz. Én otthon akármennyire is próbálok hatni rájuk, hogy kevesebbet számítógépezzenek. Nem sikerült ilyen hamar, mint itt a táborba, hogy már másnap kezébe se veszi a telefont. Nyolc évvel ezelőtt, amikor a birtokot a vaskereskedéssel foglalkozó Tandari László Martonos bejáratánál meglátta, csak egy kietlen kopár terület volt, de ő úgy érezte, itt sokkal nagyobb érték rejtőzik. Megvalósíthatja rajta régi álmát, kis paradicsomot varázsolhat a semmiből, ahol a saját 3 gyermeke és a környék lurkói regényes kalandokat élhetnek át a természetben, a friss levegőn. Ez egy öröm nekem, meg nekik is, és most már egyre kevesebb a lehetőség a gyerekeknek, hogy valahol elmenjenek, mivel anyagi helyzetben a szülők, a családok annyira összeállnak, hogy nincs hova menniük. Rögtön ki is fizette a 20 000 eurót, amit a tanya régi tulajdonosa kért érte, és belekezdett a fásításba. Nagyon szeretem a fákat, a természetet, erdőt akartam csinálni ide, Kanizsa szélére. Volt egy rossz tanya, és lebontottuk, újraépítettük az egészet minden régi anyagból, egész Vajdaságból gyűjtöttem ezt a régi anyagokat, téglákat. Az épület ez később jött ötletnek. Először csak természetet akartam visszaállítani, ami volt régen, valamikor. Felkapaszkodtunk a szélmalomforma kilátóba, amit László szintén használt anyagokból épített. Három városnak a temploma ide látszik, vagyis egy falu, meg 2 város, Horgos, Kanizsa, meg Martonos falu, emellett Kispiac, Kishomok. Szinte ez egy határnak nevezhető, egy 5-ös határ, vagy föntről látszik körülbelül a birtok mekkora, 17 hektár az útig, a főútig,
Itt van ez a 33 000 fa elültetve, mindenféle fajta. Középütt azok, akik lassan nőnek, azok diófák. Azt csak próbára ütettük, de úgy látszik, hogy szép lassan megfogják. Csöpögtető rendszert csináltunk nekik, hogy csak is bírják ezt az olt helyet. Rossz minőségű földet, de úgy látom, hogy be fog állni az erdő ott is. Főként őshonos fafajtákat ültetett, akácot, kőrist, platánt, fűzt. A telek közepén pedig majd 2 méter mélységű tavat ásatott, és ezzel megalapozta a horgászparadicsomot. Befüvesedett. Az év ez mind mesterségesen kilakított, de szerintem majd a természet átveszi a hatalmat. Ez már meg is történt. A tóban harcsa, ponty, süllő és csuka lubickol, és ha valamelyik sporthorgász horgára akadnának, nem a bográcsban fejezik be, hanem visszakerülnek a tóba. A birtokon a házi és a vadon élő állatok nagy harmóniában élnek. A kacsák már háziasodtak nálunk. A vaddisznót is kézbe tettem kis korába, és akkor most ő az apuka. Van mangolicákkal keverem őket, szépek, és meg egészséges étel, legelnek, szabadon vannak ők is. László egyelőre csak táborozásra, különböző családi és közösségi rendezvényekre, esküvőkre, sportrendezvényekre, találkozókra, kirándulásokra adja ki tanyáját. Akkora összegért, hogy az a fenntartást fedezni tudja. A megélhetést valójában más vállalkozásai, a fémkereskedés és a fa megmunkálás teszi lehetővé. A tanya passzió csupán. Annyira, hogy nullán vagyunk, fenntartsuk magunkat, hogy rendbe tartsuk a környezetet. Hasznot itt nem lehet keresni egyelőre. Nincs mivel, nincs kinek. Kevés a látogatottság még egyelőre. Legtöbbször csak mint támogatásként odaadom, nem kérek juttatást, esetleg kérek segítséget, hogy a munkába visszasegítik, amit ledolgozzák. Rengeteg terület van itt még terjeszkedni, minden sajnos, hogy eléggé kihalkan is a község, és várnánk a befektetőket is, úgy nyugdíjasokat, úgy befektetőket, beruházókat. Az alkalmazottak száma itt mindössze 3-4 ember, mindenki mindent csinál. Ha traktorral kell ülni kasszálni, akkor kasszálunk. Ha gyerekekkel fognak, a gyerekekkel. Ha marketinget kell végezni az immár 2 év alatt, akkor azt csináljuk. Valójában mindenkinek sokrétű feladata van, ugyanis egyelőre még kevés az a személyzet. Mi csak rendezvényről rendezvényre vagyunk látogathatóak a horgászaton kívül, ezért mindenki kötelesség az, hogy segítkezzen a tisztántartásba, a rendfenntartásába, és ami szükséges. Természetesen ahhoz, amihez ért. Legutóbb szellemi és testi fogyatékos gyerekek kirándultak a tanyára szüleik kíséretében. Kikapcsolódva önfelett boldogságban élvezték a programot. Húzzad, piros, húzzad! Ez a nyitottság, ez a gyönyörű környezet hozzájárul ahhoz, hogy lazán, kikapcsolódva, akár a mindennapi problémáinkat is megbeszéljük. Itten ők is érvényesülnek, gondolom, hogy ők most itt fő vannak szabadulva, csinálhatnak mindent, mozoghatnak, szaladgálhatnak, nincs fékezve semmiben. Közben a Vajdasági Képzőművészeti Kör festői alkottak a részükre. Ha ezzel tudok segíteni valakinek, akkor ez majd számomra ez egy öröm, ugyanúgy, mint a saját részemre, ugyanúgy, ha ezt másokkal meg tudom osztani. A festményeket később jótékonysági aukción értékesítik, és a befolyó pénzt olyan terápiás jellegű programokba fektetik, amire egyébként az önkormányzati vagy az országos költségvetés nem ad lehetőséget. A gyerekek olyan jól érezték magukat, hogy egyikőjük hálából még rajzolt is a vendéglátó Tandari család összes tagjának. László boldog megrendüléssel vette át a kis ajándékot. Ilyenkor tele a lelke, hiszen álmait látja megvalósulni. Tanyájával boldogságot tudott szerezni.